Sziasztok! Most egy olyan kirakással jövök, amiben azt nézzük meg, hogy mit tartogat számunkra a jövő hét. Mondjuk kezdjük azzal, hogy munkaterületén. A személyjelölő ne tévesszem meg, ez most rátok vonatkozik, ha nő, ha férfi vagy. Ez nem számít. Az a lényeg, hogy te a nézőt jelenti, téged a nézőt jelenti a személyjelölő, aki lent van. Tehát a jövő héten a munka szempontjából mi várható, milyen dolgok történhetnek a jövő héten. Elég sokat gondolkodhatsz bizonyos dolgokon, félelmek is gyötörhetnek a munkahelyeden, a munkáddal kapcsolatosan, vagy azért, mert nem érzed biztosnak a munkahelyedet, vagy azért, mert hogy már nem komfortos számodra, bár nagyon stabilnak tűnt ez valamikor, de most nagyon sok aggodalomra ad okot. És úgy tűnik, hogy vagy amiatt van benned ez a sok gondolkodás, hogy kevés a fizetés, keveset adnak, vagy van esetleg ott olyan munkatársad, aki hát enyhén szólva is igyekszik keresztbe tenni neked. De megnézzük, hogy tudunk-e valamit erről a munkatársról. Ki ez a munkatárs? Lehetséges, hogy őt később tették ide hozzád, vagy később került oda, de mindenképpen váratlanul érkezett, és ahogy mondtam, hogy lehet, hogy korábban jól érezted itt magadat, de ez a munkatárs, ez eléggé megváltoztatta a helyzetet, és úgy érezted, hogy utána, ahogy ő megérkezett, hogy eléggé megváltozott a munkahelyeden, megváltoztak a dolgok, és már nem olyan szeretettel, örömmel mentél be, de az is lehet, hogy azt tudtad meg, hogy ő több fizetést kapott mondjuk, mint te, és ez okozott benned aztán a későbbiekben így összegyűlve olyan problémát, hogy rájöttél, hogy te többet érdemelsz, hogy kevés a fizetés, és te többet érdemelsz, és ebből adódik az, hogy a héten nagyon sokat gondolkodsz, esetleg a munkahelyváltáson, vagy azon, hogy szóljál magasabb fizetésért, ugyanakkor, ha szólsz, attól félnél, hogy mit fog szólni a főnök, hogy lehet-e egyáltalán ilyet, hogy létezik-e ilyen, hogy te csak úgy szólsz a főnöknek, hogy több fizetést szeretnél, tehát lehet, hogy ilyen gondolatok kavarodnak a fejedben, vagy legalábbis megfordulhatnak a héten ezek a gondolatok, és ezt mutatják a lapok, de rákérdezek most arra, hogy ezek a félelmek, foglalkozzál vele, jogosak-e, vagy hagyjad? Szóval mit lehet tudni erről a félelmekről, a munkával kapcsolatosan? Hát kijött a levél, a bosszúság és a hamisság, és ebből nekem az jön, hogy lehet, hogy itt ténylegesen egy munkaszerződés módosításról, egy szerződés módosításról, tehát, hogy változtatni akarnának a munkakörödön, arról van szó, és ez elsőre hát nem lesz kellemes,
és úgy tűnik, hogy ebbe ez itt nem teljesen korrekt, de az is lehet, hogy a későbbiekben meg kiderül, hogy azért ez mégiscsak jó lett. De biztos, hogy elsőre az lesz, hogy ezen sokat fogsz dünnyögni, hogy ezt érdemled, jobbat érdemelsz, úgyhogy ez a héten ez kis bosszúsággal fog számodra járni. Jó, akkor most megnézzük azt, hogy mi a helyzet a szerelem terén, a héten mire számíthatsz. Számíthatunk a héten a szerelem terén, lesz-e valamilyen különleges esemény, történés, így általánosságban véve, mindenkinek szólva, nem csoportokra osztva. Szóval mire számíthatunk a héten szerelem terén, mi az, ami a héten történhet. Jó, hát megnézném én ezt így most elsőre, mert hogy az jött ki, hogy esetleg a magányosságod a héten kicsit tompulhat. Egy újfajta a vágyakozás kezdődhet el benned, egy újrakezdés indulhat valakivel, vagy egy új irányban jönnek létre benned vágyak, amelyek elsőre úgy gondolom, hogy le is beszéled róla magad, hogy ez az egész, ez kamú, veszteséggel jár, jobb lenne, hogyha nem ringatnám magam fölösleges dolgokba. De megnézzük, hogy mit jelent itt az özvegyasszony. És a vágyakozás, mire vonatkozik a vágyakozás? Szóval, ami kijött az özvegyasszonyra, az üzenet és a remény, de hát nem csak a magányosságot fog csökkenni, hanem a benned lévő remény arra, hogy kommunikálhass valakivel, akire már régóta vágytál, vagy esetleg más esetekben lehetséges az, hogy beszélsz egy olyan idősebb nővel, aki felébreszti benned a reményt, az, amit mond azzal, felébreszti benned a reményt, hogy van esélyed, és ezáltal fog csökkenni a magányosság érzeted, hogy olyan dolgot mond neked, amitől elkezdesz újra reménykedni, és a vágyaid az pedig állandósulni látszanak, méghozzá a tartós kapcsolat vonatkozásában rengeteget gondolsz rá, és szinte csak ezen jár az agyad a héten, hogy de jó lenne egy ilyen. Elképzelhető, hogy ez a beszélgetés, vagy ez az üzenet, ez a hír, tehát ez a kommunikáció, ami történhet, ez lobbantja benned újra fel a vágyakozást, hogy mégiscsak lehetséges az, amiről te már korábban szinte teljesen lemondtál. Úgyhogy ilyen dolgok történhetnek a héten, szerelem terén. Köszönöm, hogy megnézted, köszönöm, hogy itt vagy, lájkolsz, feliratkozol, és ha megírod a véleményedet, azt is nagyon köszönöm. És mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!